adás, jó reggelt, gyerekek! Mivel is kezdhetném? Ha büntetni akarod magadat, gyerek, vadkempingezni, de a Tiszató mellé, mert hallod? 9 óra, 55 perc van, én már föl vagyok egy jó ideje. Ilyen a látvány, de nem is ez a lényeg ebben a látványban, hanem annyira mocskosul sok szúnyog van még most is, hogy valami eszméletlen. Bakker, én már voltam kint vagy 3-szor, de... Nagyon felidegesítettek. Most az lesz, hogy én szerintem nem is fogok reggelizni, mert én nem bírok ebbe itt ülni. Na, mintha amikor megérkeztem. Este nem volt ugye éjszaka, amikor kijöttem, de most hallod, össze-vissza csipkednek. Mindjárt, amikor elkezdek pakolászni, én úgy befújom magamat sprével, mint a húzat. Na, úgy is volt, hogy nem folytatom a videót. Na, a francba. Hát komolyan úgy felidegesített. De mondom, bekapcsolom, aztán majd lesz valami. Sose nem tudni. De borzasztó, elviselhetetlen. Nagyon rossz. Most elkezdett sütni a nap. Felhő az nem igazán van az égen. Nagy mozgás sincs itt a vízen. Most egy-kettő csónak elment, meg még hajnalban voltak horgászok. Vadkacsa ott a távolba. El kéne mosogatni, meg kirámolni a sátorból. Jaj. Igazság szerint szerintem úgy hajnalba kezdtem aludni, nem tudom. Nem. Melegem is volt, Isten tudja, ez a bodega, az tegnap ment el azért a srácokkal. A camping bodega. És minden a sebességgel mennek. Jó van. Szevasztok! Úgyhogy ez lesz most a történet. Rendet rakok, én szerintem a hosszú lyukba fogok elindulni. Aztán majd menet közben leveszem a cuccot. Mindegy. Na meglátjuk, hogy mi van. Én kijöttem, ezek a tetvek meg bementek. Na mindegy. Elkezdek összepakolni. Deszkát majd idehoztam, aztán vizet kéne melegíteni, a tegnapi tányért elmosni, meg a vágódeszkát. Meg kell keresni, hogy hol van a grillez, vagy mi a gázpalack. Meg a főzőegyszág, én nem fogok itt enni, hallott, hát már most annyit fújtam magamra. Tiszta szúnyogriasztó vagyok már csak. El is kopik gyorsan. Azt mondja, 8 órán keresztül anyádba bazd meg, az 8 órán, 8 percig se bírja ki, hallod. Ezek leszarják ezt a germán tudományt, hogy mi van. Na mindegy. Még egy dögöt, ami itt van, hallott, hát leszettem a sátornak a tetejét. Most húzódnak befelé a sátorba. Mindegy, barátom. Ti már ott beledöglötök. Eltelt vagy egy fél óra hossza, amit a pakolok meg elmosogattam. Ki kell pakolni a sátorból. Haladunk szerintem. Rendszerezem rendesen. Csend van, jó idő van amúgy. Pedig ez jó ötletnek tűnt, hogy itt kéne dögleni. Tavaly nem volt szúnyog. Mikor az első videómat csináltam, ugye második nap itt aludtam, a videón lehet látni, akkor nem volt szúnyog. Igazándibó, ennyi nem. Lehet, hogy majd most, hogy ide süt a nap egy kicsit, akkor eltűnnek a picsába, de én is. Úgy döntöttem, hogy én is eltűnök. Nem várom meg. Kitalálunk valami mást. Mindegy. Erre nem számítottam. Úgy vagyok vele, mint húgyos Jóska. Sok mindenre gondoltam, de erre nem. Ennyi szúnyog lesz. A legjobb reggelire a chips. Megmutatom, hogy hogy kell a szúnyogokat kirázni a sátorból. Hát a kiesnek. Úgyhogy kivitorláztatom őket. A picsába. Hát csak nem viszem haza. Tiszai szúnyogot, van benne annyi bazd meg a szar. Nem nézd, beledög lesz, az biztos. Beledög lesz, haver. Nem sok van, na mindegy. A picsába majd. Ha megdöglenek. Ki
kiszárad. Kiszáradnak a szúnyogok. Na. Elszem, barátok. Itt az bezárt a bazár. Itt barátom bezárt a bazár. Nagyon prima. Tessék, ennyi. Nagy nehezen összeraktam a sátrat is. És még van egy kis rendetlenség körülöttem, de megmutatom, mert majd megkérdezik. Hova tettem azt a rengeteg szemetet? Ide. Itt egy zacskó szemét, úgyhogy ezt cipeljük magunk után, kötjük. Úgyhogy ez megy haza. És mutatom, hogy hogy állunk. Hát így. Nem kapkodom el, mindjárt mondom az időt. Annyira nem sietek, hogy itt tele van szonyoggal. 11 óra van. Aha, harangoznak. 11 óra pont. Nagyon jó. Nagyon jó. A szokásos tempó. Na, mindegy, most már leszarom a szonyogokat is. Ó, bemegyek a vízbe, úgy megváltozok ott arra felé, ott olyan jó tiszta fasza. De már úgy viszketek, hallod, már mindegy. Mielőbb tovább mennénk, kimosuk a szúnyogokat a fogunk közül gondosan. Végeztem, úgyhogy mutatom a behajtást, már itt vannak a váltótársak. Mindjárt megálltjátok a kamerán, megfordítom. Úgyhogy a szúnyogok nem fognak éhen halni, nyugodjatok meg. Akkor kezdődjön a vízberesztés, visszatolj! Így. Nagyon prima. Úgy. Megjöttem, gyerekek. Most, hogy késztűz rajt. Így. Kivezzük innen a faszba, azt mondjuk egyet fürdeni, mert már nagyon durva. Csak hol van az napszemvegem? Jó, lehet, hogy a hátsó táska. Szemüveg is megvan, úgyhogy mehetünk a francba. 11:30 van. Nagyon jó idő van, nagyon prima, maradjon is ez így. Enyhén kicsit felhős. Úgy látom, már innen a horgászok elhúztak. Kicsi volt. Kicsi volt sunyog a múltkor. De hogy ott hagytak egy zsák szemetet, hallott, hogy azt a picsájé nem tudja elvinni, baszki. Na mindegy. Már úgy gondolta, hogy majd valahogy az magától elmegy. De egy komplett nagy kukányi szemét van. Faladikkal voltak már, miért nem fér be? A kereszteződésben egy akkora fürdőzést fogok rendezni, kérem szépen, hogy lemosom magamról az összes szúnyog liasztó szprét. Na, nagyon hiányzik. Kezd meleg lenni, kérem szépen, kezd meleg lenni. Egy kicsit kintebb értem, a nyíltabb felületre, a tapasztalat az, hogy fúj a szél. Fúj a szél. Úgyhogy, hát ezeken a víziösvényeken szerintem nem lesz probléma közlekedni. Úgyhogy az a terv, hogyha nagyon fúj a nyílt felületen, akkor ilyen víziösvényeken fogunk közlekedni. Ügyesen, itt van a Tisza-Valki kikötő, itt behajtunk majd jobbra, de először egy fürdés, mert nekem most az hiányzik, egy fürdés. Hú, barátom, legjobb. Hú, de hiányzok már. Nagyon-nagyon hiányzok.
zsinór hús el. Hú, de jó. Nagyon jó. Most visz a víz is. Van sodrás. Szépen. Hú. Kellemes. Kellemes szerintem egy olyan 22 fok lehet. Fasza. Nem hideg. Nem is meleg, de nem hideg. Pont jó, olyan fasza, olyan jó medence. Medence meleg. Jönnek itt már turisták, kérem szépen. Jönnek itt már turisták. Jó, bassz meg. Eri, hogy most már jöhet az elejére, és felogatod a lábadon. Egyetlen egy dologra figyelni kell, 20. fára. 20. fára, az öreg lógassza be a lábát. 20. fára, vigyázzon. Lógassza be. Én a farkát lógatja be, érted? Lógassza be, mamát. Jó napot! Időzés meg volt. Felveszem a kesztyűt, azt mehetünk tovább. Itt bemegyünk ugye Valkra. Nem mutatom, milyen tiszta a víz. Most lehet látni. Na ugye itt a 4-es kereszteződésbe bekanyarodtam. És lesz egy kisebb medence, meg egy ösvény, úgy jutunk ki a Tisza-Valki kis csónak kikötőhöz. Hello. Hello! Mit kell szedni? Újma. Ja, és az mire jó? Enni. Komolyan? Aha. Az hogy kell azt enni? Meg kell főzni. Vízbe? Aha. Utána egy kerül. Igen? De hogy magába eszitek, vagy hogy? Hát, én nem tudom. Ördög, hogy kell enni? Hogy kell enni a súlymat? Olyan, mint a gesztenye. Igen? Aha. De most megfőzi, vagy? Meg kell főzni. Igen? Hogy kell vágni. Igen? Hogy kell borítani, hogy és magába, vagy sózni, vagy mit kell? Ne, magába, az olyan jó ízű. Igen? Hát ezt még soha nem hallottam. Ez... Nagyon sokat voltam itt a Tiszatónál, de ezt még sose nem láttam. Erre pedig környéken mindig csinálhatom. Igen? Soha nem hallottam. Egy jó meló. Majdra hagyjuk ma. Hogy? Majdra hagyjuk azt. Ja. Ja, itt fönt van a közvetlenül a, aha, a tetején. Hát itt van alatta. Igen. Én arról ismerem, hogy a deszkámat lyukasztotta ki. Most úgy volt. Ah, igen. Ez felfújhatósak. Hát az inkább a tavaly, ami fekete. Ja, igen? Az már meg van érve, ez még puha. Ja, értem. Azok, de az nem való semmi, az van, ma. Ja. De bele vihány, hogy lépni, bele ne lépni is, mert ez fúr. Én cipőbe járok. Én már régi motoros vagyok itt, aha, tudom. Hát ezt úgy tudjuk. Ez még puha, jó, ez még szúrod, ez még puha, a régi, az már kemény, belevedni a lábadba. Sokáig kell főzni? Hát, a főzőt szét szoktál valamit nézni, hogy nem sokáig. Így a kukoricát körülbelül. Aha. Átfosszuk, hogy kék léve, tiszta legyen, ilyen zavaros, hogy ide. Rossz a kúr. Rossz edényben, nem egy ilyen műzőt használt. Aha. Érdekes. Itt még ketté vágott, szétbajdolozok, kéne ezt kitartani. Aha. Ja, az még világos. Ja, ja, ja. Látom. Na jó van, további szép napot! Nem borulok el? Nem. Egyensúlyozni. Nem kell nagyon egyensúlyozni, meg így, hogy súly van benne, így stabilabb. Nem szoktam bele borulni. Fel van, nézével, gumipókkal, meg van fogatva, minden van rajta nekem. Na, további szép napot, ciao. Megtudtuk, hogy a súlymot is lehet enni. Itt akartam mutatni, hogy milyen szép a tiszta a víz. Most egy kicsit zavaros. Úgyhogy most itt nem tudom megmutatni. Ezen a részen volt nagyon tiszta. Nem úgy csak a nap.
Na mindegy, itt vagyunk a Tiszava kis csónak kikötőben. Ott van egy minimál parkoló, én egyszer voltam egy 10 percig, az ennyi. Úgyhogy itt ilyen horgász csónakok vannak többnyire. És megyünk itt kifelé. És megkeressük az Eger pataknak a befolyóját, legalábbis. Egy darabig bemegyünk rajta. Én már tavaly kinéztem magamnak, hogy ez engem érdekel. Csak az elejét tekintettem meg, úgyhogy most megpróbálunk egy kicsit többet bemenni távolabbra, hogy milyen is az Eger pataknak a befolyója. Kiértünk a kikötőből, aztán itt van egy csatorna vég a gát mellett, azt itt fogunk végig haladni. Ennek az a neve, hogy Nyárádér. Innen balról jöttünk volna be, hogyha a kereszteződésben nem megyek be Valkra. Jó napot! Jó napot! Ja, úszóval van, látom. Úszóval. Van-e valami? Nincs. Időtöltés csak. Hát. Jó. Itt ezen a részen a csatorna mentén vannak fák, meg ilyen fás területek balra, illetve jobbra is nem messze van tőlem a gát. Ez nagyon gazdag állatvilágban ez a rész. Most igazándiból csend van, de jöttem itt már úgy, hogy valami hemzsegtek a madarak. Gondolom azért is, mert itt ritkábban járnak emberek. Annyira közkedvelt, mint a lentebbi részek. Én nem találkoztam még senkivel, azóta az öreget itt leinterjú voltam a kanyarba. Az öregnek a casting, meg volt a casting. Ide értünk a Apota nevezetű helyhez. Itt bent itt is ilyen szaporodási terület. De nem megyünk be, hanem még hajtunk tovább. Megérkeztünk az Eger pataknak a befolyójához, legalábbis itt a tábla majd jobb oldalt mutatja nekem mutatja, és itt bekanyarodunk jobbra, ott is látom fent, hogy Eger patak, de nem ez még a szűkebb ág, az még odébb van, arra megyünk befelé. Szembe a kamerában mennyire lehet látni, kiírva. Most lehajtunk a Nyárádérről. És az Eger patak az megy balra is tovább. Aha. Ugye itt a gát mellett halad végig, Poroszlyú irányába. Egyébként a víz itt sem éj. Azért is láthatóak itt a vízinövények, körülbelül 80 cm 1 méter mély lehet. Meg van valami nagy szürke madár, valami gém lehet egybe. Van valami csatorna itt egyenesen is. Nem tudom, mi lehet az, hogy bepróbálkozzak-e ott. Mert arra itt balra voltam, viszont lehet, hogy ez lesz nekünk a...
Elmehetünk itt. Megnézzük. És akkor majd visszafele megjövünk itt balról. Szűrjük a madarat, meg megnézzük, hogy mit csinál, de szerintem nem fogja megvágni, hogy odaérjen. Vagy visszafele kéne? Ne húzzuk az időt? Nagyon határozott vagyok. Menjünk itt balra, és akkor majd meglátjuk, hogy mi van. Menjünk balra. De hogyha nagyon vízi növényes, akkor itt az idő megy. Tisztább a felület. Itt a fák vannak ott szembe a képernyőn. Amögött van a gát, a gát oldal, azok már ott a fa alatt, azok már horgászhelyek. Kanyarodjunk fölfelé. Vannak jó horgászhelyek, meg sátrazós helyek. Szúnyogokkal természetesen itt a gát. Horgászoknak a damilján átmentem, hát rossz helyre dobta, így a, nem ment le a damil a víz alá, beakadtam, aztán komplet bokrot tűztem kifelé a francba. Na jó, haladunk az Eger patak irányába továbbra is. Itten fiatalosan, enni is kéne már valamit, csak a tökömet majd, van itt zselé. Hát én azt nyomok egy zselét. Lehet, hogy nyomok egy zselét. Ó, ez is egy jó kempingezős hely. Balra. Nagyon kevés horgász van amúgy, nem tudom. Több szokott lenni. És az idén nem olyan sok horgász láttam. Nem tudom. Ne tudok felisztetni valami. És tavaly idáig jöttem el, igen. Mehetnék itt egyenesen, viszont itt jobbra van egy csatorna, és én azt fedeztem föl tavaly magamnak, hogy lehet, hogy talán ez a csatorna lesz az Eger patak. Itt van hát mögött, kipróbáljuk ezt. Kipróbáljuk ezt itt bent. Viszont jobbra mindjárt lesz egy ilyen kis ösvény. Én meg arra gondolok, hogy ez a jobbra az ösvény, ez oda vezet, ahol egyenesen akartam jönni. Igen, aha, itt van hattyú is bent. Már láttam. Erre gondolok. Úgyhogy lehet, hogy majd visszafelé itt megyünk. Aha. Igen, na, nézzük akkor. Én szeretem az ilyet. Jaj, dúsabb volt itt a növényzet, olyan szűkebb volt ez az egész, mint hogyha több nád lett volna. Mindig az Eger patak. Ne menjetek el! Ne menjetek el! A tököm van itt jobbra. Lehet, hogy a Zapota meg innen jön be. Esetleg. Zapota. Zapota. Ide lehet átjönni. Aha. Na mindegy. A Zapota. Mutatom. Mutatom. Az. Az az. Az de mekkora rész.
Az is ilyen szaporodási terület ott hátul. Szerintem ez lehet a puta, ez az. Jó. Mi megyünk tovább. Ez igazság, megyünk tovább. Lassan meg kéne már inni egy sört. Cipelgessen, feleslegesen a sört. Jobb helyre el sem szedtem volna magamat. Egy óra van. Jó, 11:30-kor indultam. Sok kilométert jöttem, de mondom, hogy mennyi. 4,6 kilométer, 5 kilométert jöttem. Egy órát eveztem, egy óra töketlen edzés ment. Hova kanyarodik? Hova kell itt? Itt az egyenesbe alatt kihúzatom rendesen. Itt kihúzatom. Honnan tökömből került ez a fadarab is? A picsa ez. Valami tuskó. Aha. Valami tuskónak a szára. Hát ez rohadt jó volt bent. Ez nagyon téma. Nem olyan hosszú, de szerintem nagyon fasza. Akkor ide értem a végére. És itt már kezd beszűkülni az ösvény, mint két sör után a látásom. Volt nekem tavaly ilyen tervem, hogy majd innen föntről a négyesi út mellől lejövök, de hát annyira bokros volt meg, ajjajjaj, gazos, hogy inkább feladtam. Úgy döntöttem, hogy innen alulról próbálkozok, hogy meddig lehet feljönni. Aha, itt már van még több fa bedőve. Na mindegy, megpróbáljuk, hogy meddig lehet menni. Térképen is tekintem, hogy hova jutottunk el. Mi az itt? Aha. Alattam is van valami fa. Hát eddig. Eddig barátom, eddig lehet eljönni. Van szerencsére egy fordulási lehetőség, mert azon a fán én már át nem rángatom. Úgyhogy Eger patak felfedezése megtörtént, jelentem. Eddig lehet felfedezni. Indulás vissza, majd ott a kereszteződésbe jelentkezek legközelebb. Még az Apota a kereszteződés, de mi nem megyünk az Apotára, hanem megyünk egyenesen vissza még. A kis kereszteződéshez megyünk. Bakker, van a fejemben olyan púpok a szúnyogcsípésektől, hogy valami eszméletlen. Nagyon durva. Mindegy. Nem igazán viszket. Olyan szerencse, csak akkor szar, mikor megcsípnek. Túlélhető. Akkor itt ez a lágazási pont. Ugye jobbról jöttünk az imént, de és mi megyünk itt be a dzsindzsásba. A dzsindzsába bemegyünk. Nézzük a hattyúkat. Hát
bízom benne, hogy oda visz ki, aztán nem kell szarakodni. Mindenféle bokrot nem szedek össze, vízi bokrot. Ajaj. Jó lesz ez, ez lesz az a rész szerintem. Nagyon jó. Ez az Adventure. Adventure Ture. Hattyú. Bízok benne, hogy talál magának menekülési útvonalat. Elkarcol. Nem érhetően. Lehet, hogy figyelemmel kíséri a érkezésemet. Arra megyek, barátom! Arra megyek én is! Figyelhetsz! Szállni szerintem. Nem is akar. Jaj, annyi ragadozó madár van itt, hogy valami eszméletlen. Minden fán, tele vannak. Vannak itt, úgy látom, vegetáriánusok is. Jó van már, menjél a picsába, ne hörögjél. Haladj! Haladj, mert jövök! Nehogy az legyen itt. Meccselni kelljen, azaz nem, hogy beleragad a hínárba. Nagyon prima. Milyen száll föl? Jó van bro, én is beragadok, nem baj. Osztom mindenit, van bokrok van. Nagy kereszteződés, ahol lekanyarodtunk a nagy csatornáról. Hattyú is megvan. Bozót is úszik mögöttünk. Nyugodjál meg. Nem baj. Hajra jön a szkegről. Kint vagyunk. Lehetne jó sátrazós hely, csak baszki, mennyi dzsindzsa van itt mögöttem. Na, ezt megmutatom. Ezt nézd meg. Komplett bokrot húzok maguk után, ez még már kicsi is. Na mindegy, ezt úgy szoktam, hogy letolatom a picsába. Visszatolatok. Ott van sátrazós hely, nek tűnő hely, de elég dimbes dombos. Itt fölmegyünk, és akkor megyünk balra. Úgy terveztem ki. Aztán majd meglátjuk. 6,5 kilométernél járok, és 13 óra 45 perc van. Útvonal az nincsen megtervezve, majd amerre látunk valami jót, arra megyünk. 150-200 métert jöttem fölfelé, aztán itt jobbra van kettő darab ösvény. De hogy melyiket választom? Választom a jobb oldalit, vagy a bal oldalit? De a jobb oldalit választom, mert az a bal oldali ez a szaporodás területre visz vissza, ott jöttünk tegnap. Úgyhogy megpróbáljuk ezt az ösvényt, és hát ha vezet valahova. Mert nekem olyan, mintha tavaly itt ezen mentem volna, vagy valami hasonló helyen. Valami ilyesmi. Ja. A táj az ismerős. Meglátjuk, hogy mennyire lesz járható. Meg hogyha végig kavirnyázok, akkor egyáltalán tudunk-e valahova jutni. Nem olyan lesz, mint az előző, hogy ilyen zsákutca. Ez jó, szűk. Szűkre szabott, kérem szépen, szűkre szabott. De úgy néz ki, mintha járnának benne.
Nézzük. Végeredményben adventure van. Adventure. Nem mély a víz, mondom is. 60 cm mélyre dugtam a lapátot. Kanyarogni itt a nagy deszkával. Fasza. Fasza. Ajjaj. Faltól falig pingpongozom is magamat. Annyi kanyar halott, hogy itt az kézifékkel is. Közben megittam egy sört. Nem bírtam ki. Valami hason. Valami hason. A sör az mindenre is jó. A sör az mindenre is jó. Télen itt szerintem gyalog is lehet járni. Annyit eresztenek a Tiszatóból. Simán. Gyalog járható. Jó emlékeztem végeredményben. Ezen voltam tavaly ezen a ösvényen. És úgy néz ki, hogy van járható. Sáv továbbra is. Illetve a Poroszlói Tisza hidat is látom, ez a nagy haragos? Azt hiszem a haragos. Aha. Szokott lenni a kárcsolatban is hullám, és itt már szerencsére elesztem a baszott nagy szélbe, hullámokba, úgyhogy ez már megtapasztaltam, hogy milyen. Nagyjából körülbelül olyan 2,5-3 km innen a Poroszlói medence. Most vannak itt olyan variációk, hogy elmegyünk akkor arra, és a 33-as mellett a csatornán megyünk vissza Tiszafüredre. Most van jelenleg 4:45. És a víz az olyan tiszta itt, hogy valami eszméletlen. Na, ezt megpróbálom megmutatni. Nézzet. Itt ez olyan tiszta, hogy valami eszméletlen. Körülbelül egy olyan fél méter mély lehet. Hát bízom benne, hogy a kamera visszaadja. Növényeket lehet látni. Nagyon tiszta a víz. Még halat nem láttam. De jó. Bakker. Hát én kiszállok itt a vízbe. A vízbe kiszállok. A vízbe. Ajajaj. Tessék, Tonis Curtis. Tessék, Tonis Curtis kiszállt a vízbe. Eddig ér a víz. Jó, saras. Jó, szar is. De viszont hűvös pakker. Hűvös. Idáig ér combunk. Térdem fülé. Itt valami nagy tüzé. Hártsá. Ennyi.
Vallabi gér. Gyerekek, úgy döntöttem, a büfét megnyitom, van még itt hideg söröm bőven, sőt van ez a 10%-os, ez a Golden Dark. Szerintem ezt nem fogom most meginni, mert... Ó, ezt nem fogom meginni, hallod, mert a víz alatt fogok evezni utána. Úgyhogy Isten, Isten, egy Carlsberget. Ó, hűsítően. Az előbb ittam meg 10 perccel a másikat, de nem baj, csapjon. Aztán belecsapunk a lecsóba és megyünk poroszlónak, úgy döntöttem. Visszatavi sörözés megvolt, kiáztattam magam, lecsapta a fejem rendesen, úgyhogy 3-8 kilométernél járok, úgyhogy haladhatunk poroszlónak. Szerintem egy fél óra alatt ott vagyunk a híd alatt. Közben néztem, hogy épp a Balaton átevezés van. A Balatonon természetesen, hol máshol lenne. Fizettek érte, nem keveset, aztán visszafordították őket, szakad az eső. Itt viszont süt a nap, meg folyik a sör, a hideg sör. Nem a meleg, a hideg sör. Még mindig van egy söröm. Behűtve, úgyhogy azt majd még valahol elfogyasztom. Nevezünk szerintem, ha minden igaz, általában úgy szokott lenni, hogy Tony Curtis mindig megúszta az esőt. Na megint egy komplet bokrot húztam magam után. Nagyon rossz, iszonyú turbulenciát tudod nekem hátulra okozni, a szkegre felakadnak a növények. Olyan, mintha egy helybe eveznék. Azt hittem, hogy mással nem jó mindenre is, de mégis csak jó mindenre. Na, hát arra egyenesen is mehetnénk, az visz vissza a Morotvára. De mi megyünk itt ugye ki a nagy dühös lapos. Laci bácsi mondta, mindig a haragosra emlékszek, hogy haragosra neve, de nem, dühös lapos. Úgyhogy itt a dühös laposon, itt húzunk kifelé poroszlóra. Hát szerintem a következő bejelentkezés poroszló, és bemondom, hogy hány kilométer volt, meg mennyi idő. Most van 3:43, és jelenleg 8,4 kilométernél járok. Kíváncsi vagyok, hogy mennyire tippelek. Körülbelül olyan 2,5 kilométer. A kamera nem tudom mennyire látja, itt jobbra tőlünk vannak faágak a vízből, és rengeteg ilyen, hát kárókatona. Kárókatona van, meg hattyú. Itt körülöttem van rengeteg hattyú, szerintem egy olyan 60-80 darabot. Nagyon jó tudok már most satszolni, kérem szépen. De itt ez rengeteg káró katona van. Azok itt vadásznak. De itt a 2-3 kiló halat megiszik egy nap. Nagyon sokat. Azaz. Ez káró katona, mint vadásznak. És hát nézelődnek. Nem tudom. Mit száll föl egy pont a kamerába, ami legközelebb van. Szaladgál ez a víz tetején, hallod? Vannak ilyen mini sirályok is. Nagy sirályok. Úgyhogy megyünk itt egyenesen. Hogy tud, hogy hol járok, a poroszlótól kivezető 33-as út, ott van a híd velünk szemben most jelenleg, na attól vagyok északra pont. Pont derékszögben, hogyha megnézed, akkor fölfelé északnak. Itt vagyok a tó felső végébe. Ez a dühös lapos. Hát itt jöttem át, itt messzélbe hallott. Voltak itt nekem még csak fél méteres hullámok, de Laci bácsi mesélte, hogy itt halálfélelme is volt, mert ott a csónakmotor bedöglött, minden szar volt. Úgyhogy mondta, hogy itt állítólag vannak ilyen 1-1,5 méteres hullámok is, hogyha a vihar van. Bízunk benne, hogy nincsen vihar, vagy nem lesz vihar, mert nézem itt a viharjelzőt, de nem villog itt semmi se. Úgyhogy szabad út, meg szélcsendes idő. Úgyhogy ez nekem nagyon jó, kedvez. 15 óra 20-kor értem ide a híthoz. 15-20. Hát elég unalmas volt, szerintem 40 perc, igaz? És 11,6 km, az azt jelenti, hogy 3 km. 3 km, ilyen 5-tel ezek nagyjából. Ó, nagyon unalmas ilyen sík felületen bazd meg övezgetni. Na, úgy el voltam itt elmélkedve, hogy fantasztikus. Most haladunk át a 33-as főútnak a hídja alatt.
és ez egy jobb oldalt, ez a lábazat, ez a kerékpár útnak, hídnak a lábazata. Mindjárt tovább megyek és azt is megmutatom. Így néz ki. Jöjjön akkor egy kis fürding Poroszlónál. Baszki, ez nagyon jó lesz. Fú, leér a lábam is. Nagyon fasza. Ó, na jó. Na, mutatom akkor a kerékpáros hidat. Nézd ki. Pont most jön a vonat is. A debreceni gyors. Két vagonnal, két emberrel. A kalauzon kívül szerintem nem jut rajta senki. Úgyhogy ez ilyen. Amúgy távolról nagyon jól néz ki ez a híd. Nekem úgy tetszik. Autóból nem annyira különleges. Viszont így fasza. A vízből. Azt tűnt fel még, hogy vasárnap ugye délután van, és kibaszottul nincs ilyen kerékpáros forgalom. Semmi. Előbb itt látottam, akkor senki, egy biciklis ment el, mióta bekapcsoltam a kamerát, meg ott ketten ott lődöröknek. Úgyhogy amen. A vízen se tolonganak az emberek. Gyors 5 perces fürdés, áztatás megvolt. Úgyhogy húzunk Poroszló irányába, és majd itt dobunk egy balast, és megyünk Tiszafüred végig a csatornán. Végig jöttünk, és itt dobunk egy balast ismételten. Egy balast, és ez a csatorna visz ki ugye egészen Tisza folyóra. Körülbelül itt egy óra hosszányi evezés van, az azon 4-5 kilométer lesz. Forgalom egyelőre nincs. Van, múlt héten hallott, egy ilyen 5-6 óra körül voltunk itt. Valami eszméletlen hallott, de a Hungária körül nincs olyan forgalom, ami itt volt. Jöttek, mentek az emberek. De így, mintha egy időre kéne visszamenni valahol, én nem tudom. Mindenkinek egyszerre volt ebben egy ilyen fél órás vagy háned órás intervallumban, mindenkinek a kobolt dolgait mennek. Vagyunk a Porong tavánál. Itt van egy erdei ösvény befelé. Most nem megyek be, nem tudom, esetleg valamelyik videómba szerepel, de nem hiszem. Itt ha bemész, már késő nyáron elég zöldezett be van nőve növényekkel, ami a múlt héten voltunk, meg utána még onnan át lehet menni az Ispán tavára, az Ispán tava. Az nagyon fasz, az sokkal nagyobb, és ott nem voltak benőve vízinövénnyel. Úgyhogy oda érdemes bemenni, hogyha erre jársz. Kis Tisza. Hát akkor ez a csatorna a Kis Tisza, kérem szépen. Ez a Kis Tisza. Nagyon jó el vagyok itt magamban. Nem sok mondani való van, úgyhogy azért nem is jelentkeztem be. Haladunk. 4 óra múlt 10 perccel. 4 óra múlt 10 perccel. Különösebb forgalom nincs. Mondani valóm nincsen gyerekek, viszont ennivalóm annál több, és reggel óta, most hogy reggel óta? Tegnap este óta nem ettem semmit, úgyhogy most enni is kéne valamit. Úgy döntöttem, ez egy nagyon jó sátorozási pont, mindjárt mutatom. Ez egy egész jó sátorozási pont, ezt már múltkor is néztem, de még egyelőre nem került rá sor. Itt két sátor simán elfér. Nagyon jó közel van a 33-as útvonalhoz, úgyhogy prima, sima talaj, akácos a bokor, úgyhogy most itt enni fogunk, ők meg evezni.
azért ma már kéne valamit enni, majd mindjárt megmutatom, hogy mit eszünk. Vannak itt csodaságok, kérem szépen, meg ötletek is hozzá. A szúnyogok még egyelőre nem találtak meg, remélem nem is fognak idejönni, amíg itt leszek, vagy eszek. Gyorsan kipakolom a legszükségesebbeket. Szék, asztal. Aztán valamit összecsapunk, már most nagyon üres a gyomrom. Egy fehérjét, egy banános fehérjét ettem meg ma, meg a sört. Meg izotóniás, úgyhogy valamit már nagyon kéne. Meg időben is jó állok, úgyhogy valami lesz. Mi lesz a menü? Kérem szépen, úgy döntöttem, hogy kipróbáljuk ezt a spenótos száraz tésztát. És nem mással, van hozzá a repelcsaj, Kuningnak. Viszont valahol ide kéne lennie a sütni való virslinek. A sütni való virsli, az pedig szerintem a hűtőtáskában leledzik. Tökéletes, le is van hűtve. Nagyon prima. Jó üzemel ez a hűtőtáska, úgyhogy... Ez a smoked virsli, ebből egyet vagy kettőt. Most meg fogok enni. Úgy belekeverem, mindent keverek mindennel. Aztán meglátjuk, hogy majd mi lesz belőle. Most szerintem már most éhes vagyok. Már nem gyengén, éhes vagyok. Közben nézelődünk. Jönnek, mennek itt emberek majd. Ez kész. Valamit enni kell. Valami tartalom is, akkor úgy kezdjük az egészet, hogy szeletelünk bele egy kis szalonnát, kérem szépen. A nézőközönség is hagyd nézze, hogy mit eszek. Jó, teszünk alá egy kis szalonnát, hogy valami tartalom is legyen ebbe a spenótos tésztába. Meg kellett volna, ugye hűtőtáskába kellett volna ezt tartani, hogy faszább lett volna, de most már édes mindegy. Nagyon jó, úgyhogy mehet a tűzre. Tessék. Ugye visszaveszem a kamerát. Így. Ami mangalica korbász. Miért nem ettem én ilyet ma? Na. Ja. Hát beártom, ez valami smoked pork, na mindegy, ami ótvaros, vékony sonka van rátekerve, nem figyeltem. Oda, amikor vásároltam, de most már mindegy, megesszük, mert ez is szépen itt megsül. Hát még egy felet szerintem még meg tudok majd enni hozzá, így, hogy legyen benne tartalom. De figyelj, a Gordon Ramsay az ilyeneket nem főz, baszki, ilyeneket nem látsz Gordon Ramsay műsorokba. Nagyon jó ide vannak a műtüleket. Mindegy. Nem rossz, de nem is jó. A szalonnával együtt gáz leveszik. Ezekkel már találkoztam. Úgyhogy hagyd menjen a két főzés, kérem szépen. A spinoffi erre azt írja, hogy mindegyikre vigyázzál vele, hogy helyet veszel, hogy mindegyikre azt írják, hogy fél liter víz. Hát az kamu, az nagyon sok az a fél liter víz. Ez olyan két deci általában, de teszel bele először két decit, és utána felöntöd mindig annyi valamennyit kíván, mert amúgy ilyen nagyon leveses lesz. Hát a Dénessel, amikor voltunk most a bicikli túrán, ott megcsináltuk, én már otthon kipróbáltam fél literre, az nagyon szar lett. Dénessel valami 3 decit, vagy az Isten tudja, valami ilyesmit öntöttük bele, de még szerintem az is sok volt.
mindegy, beleteszem én ezt már a szonzba. Felgetem. Majd egy apfolya. Köszönöm. Ellenben tartom, mint a videóba. Videóban is kell a tartom. Van gombafémre veszem, azt majd legközelebb elszükszük. Van az másik fúrám. Ez mehet majd vissza a kőbe. A kítőbe. Nagyon jó. Ezt itt majd még mosogatás is kérem szépen a végén. Tudom, már a másik videókban is elmondtam, dekatlonos edény nagyon jó. Én a teflonos ajánlom, meg a dekatlonos kanaladics. Mindenre jó. Mindenre is jó. Úgyhogy ezzel, figyelj, még ásni is lehet. Nagyon fasza. Zaptige. Kérem szépen, ez nagyon jó lesz a tésztába, tartalmas. Tartalmas, ha meg is sül. Fasza. Teszek bele majd csejenborsot is. Mindent beleteszünk, kérem szépen, ez nagyon jó, meg itt a fokhagymás csili. Oszi bácsi féle fokhagymás csili. Az is lesz benne, úgyhogy én addig itt fel nem kelek, apukám, amíg meg nem eszem ezeket. Én, ez két személyre van, de szerintem ez egy személyes Tony Curtis megeszi simán. Van hozzá sör is, kóla is, minden van. Na, szerintem egyelőre így jó lesz. Megpirult. Jó, félre tesszük ide a fűbe, hagyj égjen ki a fű. És akkor jöhet a víz. Most a vizet beveszem a tetejét, mert majd ennek a nyitóját ezt meg kell hekkelni. Azt mondja, hogy fél liter ott van a jelzés, hát annyit nem fog belerakni, hanem ennyit fog belerakni egyelőre, és hagy följön fel, hagy forjon fel a víz, és majd utána csöpögtetünk hozzá, még csöpögtetünk. Na, gyerekek, akkor egyelőre ennyi. Az a baj, nem tudom, hogy mit lát a kamera, de biztos, hogy sokat, mert otthon szoktam látni, azt hiszem, hogy már távol van. Mindegy. Fasza, jó ez ott. Elértünk arra a pontra, amikor elkezdett gyöngyözni a víz. Mutatom, hogy gyöngyözik a víz, úgyhogy fogjuk és jó belebasszuk a... Azt mondja, hogy két porció. Sever, 7 minutes. Jó van. Spenótos. Ajjajjaj, tessék, megmutatjuk, hogy milyen a zacsiba. És így azt mutatjuk, hogy milyen lesz itt benne. Sever minutes. Jó tartósítunk, baszki. Nem így, van benne tészta, ezért. Ilyen illat is van a tésztának az illata. Jó lesz ez, ennyi. Na. És akkor hagyjuk, hogy hagy följön föl, vagy valami ilyesmi. Ez szerintem, nézd meg, hogy ez így tök jó. Egyelőre. Majd ez bedagad. És hogyha, mit tudom én, kevés a folyadék, akkor majd hozzáöntünk. De szerintem jó lesz ez így, nyugodjál meg. Majd meglátjuk. De nekem az a meglátás, hogy ez így fasza. Meg ez a sör is jó, hogy most. Úgyhogy mindjárt folytatjuk, gyerekek. Ú, de ilyes vagyok már. Hogy nem vagyok ilyes. Tököm tudja, mindegy, enni kell már, mert alig bírok evezni. Ez, gyerekek, ez fasza anyag. Ez nagyon jó anyag, kérem szépen. Mutatom. Kicsit mindig adok alá, azt írja a tudomány, hogy 7 perc, de szerintem tovább kell ezt főzni. Úgyhogy mindig egy picit adok hozzá. Durván egy a 2,5-3 deci víznél járunk. De inkább kezdjük kevesebbel, és akkor mindig az ember majd tölt hozzá. Mutatom, ez germán, ez a húgom hozta a germánoktól. Pasta con spinacci. Spinacci. Italiano Mondo, ez nem is tudom, hogy melyiknek a terméke, de nettóba lehet kapni odakint a germánoknál. Ez úgy néz ki, és ő, anya, tudom, jó, az illata is fasza, olyan fokhagymásos, nem tudom, majd megkóstoljuk, most még nem kóstolom, inkább várom azt, hogy megfőjön a tészta, a sör megfogjon. Nincs söröm már, úgyhogy egyelőre most itt tartunk, a környezetben nincsen nagy mozgulódás, egy-két csónak elmegy, úgyhogy én mozgulódok csak itt a sörömmel.
Maradjunk annyiba, hogy inkább 10 perc volt, úgyhogy most egyelőre ilyen, még kicsit lötyögtetem, és beleteszem a kolbászkát, meg majd dobok hozzá egy kis reszelt sajtot, úgyhogy ez így kalóriadús lesz szerintem, nagyon jó lesz, ezt én megeszem. Elvitelre nem lehet csak itt megenni, a helyszínen kell megenni. Csak a helyszínen szabad megenni, kérem szépen. Jó, most fogjuk akkor, és akkor a sok kolbászkát ezt ide belerakjuk, az hagy följön össze az íz. Az ízek, a zsír, az kell a zsír. Nagyon fasza. Az apukám. Hasalva fogok evezni. Nagyon prima, mutatom. Mutatom, nagyon jó lett, így. Lassú tűzre vesszük. Megnézzük, hogy lassú tűz ez milyen. Így a lassú tűz. És akkor hagyd menjen. Jaj, itt fotóznak, videóznak, ma már vagy 148-szor lefotóztak engem. Úgyhogy hagyd fotózzanak. Szevasztok! Ciao! Csak most rekeriztem. Rekerizek. Na, akkor benne van már a fokhagymás chili is. És akkor dobunk hozzá egy kis reszelt sajtot, egy jó kis meleg reszelt sajtot. Ettől fogom jó összefosni magamat. Vagy magam. Ennyi elég is bele. Ezt összekeverjük, még teszünk hozzá egy kicsit. Úgyhogy ez így tökéletes. Szerintem ez nagyon prima. Nagyon szívesen megvendégelnék bárkit, ha itt lenne. De ezt most magamnak kell megenni. Edd meg, amit főztél, kérem. Kisfiam, edd meg, amit főztél. Na, jó. Fasza. Jó, ragad. Ez nagyon tuti lesz, apukám. Ez nagyon tuti lesz. Akkor jöjjön a kóstoló, kérem szépen. Jöjjön a kóstoló! Na, nézzük. Ez a grillvíslivel nagyon jó. Úgy vagyok, mint Zoli bácsi. Kóstolgatom, érted? De tényleg fasza. Nagyon jó, vésli. Egyébként nincs már itt, de amennyire leszaroztam, azt hiszem, hol vettem a Lidlibe. 3 darab van benne. Amennyire leszaroztam, annyira finom ez a vízsli. Tényleg jó. És ez a spenótos tészta, hát ez valami fantasztikus. Viszont ezt meg kell ennem. Minden. Meg kell mutatni utána. Meg kell mutatni utána, hogy elfogyott. Na. Szólok itt egy-két kajakosnak, hogy gyertek. Nem, megeszem szerintem. Kár a kaja, mert na, én nem ettem semmit. Csinálja otthon te is ilyet. Most forgalom meg fogyok is. Hát, este, vagy reggel nem meséltem, hallott, hát semmit. Alig aludtam reggel. Az meg, én nem tudom, hogy most a horgászoknál ment valami lagzisnóta, vagy a faluba volt lagzi, az meg, hogy tört volna el a basszusgitárosnak az ujja. Ezt hallgattam egész, szerintem hajnal 2-ig. Hát mondom, bazd meg, ezt nem hiszem el, hogy ugyanaz a kibaszott basszus van mindenhez. Na, akkor abba hagyták. Nézd már, mennyi szúnyog van, baszki! Nem jel.
aztán a kutyaugatás, de az is a faluból jött, hallott, hiszen éjszaka nagyon durva. A falu az körülbelül szerintem volt, vagy 2 kilométerre is. Minden oda haladszott. Utána valamilyen szamárnyerítés, vagy én nem tudom, bazd meg, hogy mi volt. Mindent meghallgattam. Szerencsére a horgászoknak nem volt ilyen elektromos kapás jelzőjük. Nem tudom, mikor mentek el. Döglöttem. Szarrót most. Tényleg. Reggel, mikor fölkeltem, azt mondtam, én nem csinálok már filmet. Én annyira el volt, semmi kedvem nem volt már filmet csinálni. Minden el volt baszva. Eltervezi, hogy reggelizel, meg minden. Meg majd jó kedved lett, jó a faszomat, basz meg. Nagyon jót jó kedvem. De ez ilyen. Akkor kijöttem, és akkor megint így martak a szúnyogok. Jól cucc, már felét megettem. Már csak a másik perszonnak a hajlaga van meg. Na, nem fogy, még ráérek. Jött az előbb a kajakos gyerek. Mondom neki, most reggelizek. Azt mondja, ha a fasz a jó étvágyat. Nézd, azt mondja, ez az összes cucca szuppa, nem bazd meg, mondom, helikopterrel hozták ide át. Hogy mi a faszommal jött volna ide ugyan? Mivel? Csak színes tévé hiányzik, meg a fagyasztós, állós hűtőszekrény. 3 fiúkos fagyasztóval. Egy komplet stáb dolgozik mögöttem. Kamerásokkal, meg hordárokkal, serpák. Ők hozzák. Nagyon kevés van már. Nagyon finom. El fog fogyni. Aztán fogom, most ledöglök. Miért raktam én a gázfőzőt? Még mosogatni is kell. Itt van. Jó van. Nem, kész, kivégeztem. 3:60. Jó rá pihentem erre a reggelire. Úgyhogy összepakoltam, viszok még egy kis kólát, azt húzunk a francba. Még körülbelül van 1 óra hosszányi evezés, majd ha kikötök, akkor még ki kell cihelődni, fölcipelni, lemosni a deszkát, úgyhogy na mindegy. Ez van. Na, fáradt vagyok. Lehet, hogy inkább tele vagyok a kajával. Azt fárasztottál, nem kellett volna enni. Na mindegy. Akkor gyerünk, gyerekek! Popeyre ettem magam! Spenóttal, Popeyre! Mit kell mondani? Gordon Ramsay bekaphassa, érted? Ez nagyon tartalmas volt ez a kaja. Figyelj! 6 óra. Úgyhogy felpatkolok, azt húzhatunk. Legjobb esetben is 7 óra, mire odaérünk. Jó lesz. Megint mire kipakolok, akkor megjelennek a szúnyogok, az meg még jobb lesz. Na mindegy. Ez van. Fent vagyok. Mehetünk, gyerekek. Vittem fiatalosan. Erőtől buzgóan. Hát azért már most másabbul megy az evezés, kérem szépen. Másabbul megy. Minden megvan. Mondok egy időt, ugye 6 óra lesz, 5 perc múlva. És 15 kilométernél járunk. 15 kilométer. Húzzál bele, barátom, mert utolérlek benneteket. Húzass ki az egyenesbe! Én nem tudom, mi volt ebben a
a spenótba, hallod, de egy kicsit én megszelesedtem. Mondhat, hogy szeleburdi lettem. Csodálkoztam, hogy miért tartják itt mögöttem tisztes távolságot a kenuval, a csónakokkal. Lehet, hogy az én. Nem baj, legalább. Ez is az egy kis löketet, meg én is nekik hátrafelé. Mondhatnám azt is, csapom nekik a szelet. Csapom nekik a szelet. Na jó, nem viccelődjük. Komoly dolgok ezek. Húzd meg az ujjam. Gyerekek, ott egy hód. Itt jobbra. Itt lent. Ott mászik. Látod? Hopp! Elment a hód. A hód. Én nem láttam még itt hódot soha. Ott biztos nem mutogatják magukat. Ujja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 j
óra 10-kor ráfordultam itt a 33-as út melletti részre. Baloldalt van nálunk. Baloldalt van a kerékpárút, meg fönn megy a 33-as. Olyan forgalom van, hogy valami borzalom. Még itt végigpirítunk, aztán egy jobbos, balos, és kint vagyunk az élő Tiszán. Körülbelül egy ilyen fél óra után. Ide értünk még egy áltereszhez, és még majd 500 méter a élő Tisza. És zsilipbe szokták bezárni. Hétkor kiértem, élő Tisza. 18,5 kilométernél járunk. Úgyhogy, hát nem tolongtak most az emberek a hétvégén, az igazság, nem tolongtak. Gondolom ez betudható ennek a fasza időjárás előrejelzésnek is, hogy nem tudták megmondani, hogy mi a tököm lesz a hétvégén. Itt a Tisza híd, távolba, és akkor itt szembe átsúranok a csatornán, és még körülbelül 2 kilométer van hátra. És leteszem már az evezőt. Tessék, garázskoncert, nesze neked a picsába, visszaértem a tiszafüredi strandra. Még egy 500 méter, hogy valamennyi. Hát, megcsöndesedtem, elmúltam itt magamban, úgyhogy kifogytam a szóból, úgy néz ki. Elég volt ez a mai nap. Jó aludni. Medvét is hozhatnátok magatokkal, bazd meg. Akkor ásítok itt a célegyenesben, hogy már körbe reped a fejem. Még 300 méter, nekem ez bőven elég mára. Bőven elég. Figyelj, 7 óra 10 perc van. 20,5 kilométer. Hát na jó, meg lesz az 21. Nekem ez bőven elég mára. Lesz még egy ásító zárszó, aztán kész, még össze kell pakolni, hazautazni, na mindegy. Még egy óra hossza. Össze cihelődök, lemosom a deszkát. Oh.
ennyi volt a hétvége. Sajnos a szúnyogok miatt egy kicsit olyan furcsára sikerült, a felemásra sikerült a este meg a reggel. Mindegy, úgy az összességében jó telt a két nap, vagy a másfél nap. Úgyhogy a közeljövőben szerintem valami más helyszínen fogok próbálkozni, valamelyik folyót megpróbálom leevezni, ilyen 2-3 naposat már ki vannak nézve, úgyhogy iratkozzatok fel a csatornámra, aztán majd jelentkezem. Bye bye, ciao, sziasztok!